Fantasztikus sikert ért el csütörtökön este a Videoton FC, miután a törökországi mérkőzést követően hazai pályán is 0-0-es döntetlent ért el a Trabzonspor elleni Európa Liga selejtezőben, majd 11-esekkel bejutott a sorozat csoport körébe. A találkozó végig izgalmas és jó játékot hozott, ami elsősorban a Vidinek volt köszönhető, és a fantasztikus közönség előtt futballozó együttes a büntetőknél sem hibázott. Ahhoz képest, hogy hátul elég szervezettek voltunk, szerintem előrefelé is megvoltak a lehetőségeink. Nem sikerült gólt szerezni, de úgy azért nagyon jól játszottunk. Minden, amit kértek tőlünk, én azt hiszem, hogy maximálisan teljesítettük. És hála Isten a végén szerencsénk is volt, nagyon rúgtuk a 11-eseket, és hát amire nagyon régóta vártunk, sikerült a továbbjutás be a csoportkörbe. Nem kaptunk gólt se idegenben, se hazai pályán, innentől kezdve már vereséget nem szenvedhetünk, habár a 11-eseket elbukhattuk volna, de nagyon jól koncentráltunk és a végsőig harcoltunk, és hála Isten egy gyönyörű eredményt értünk el, ami nem csak a klubnak fontos, a klub életében fontos, hanem úgy érzem, hogy az egész ország büszke lehet ránk. Én is úgy érzem, hogy az egész mérkőzésen egy borzasztó fegyelmezett és egy nagyon jó szervezett játékot mutattunk be védekezésben, és úgy érzem, hogy a kontráink is hordoztak magukba veszélyt. És úgy érzem, hogy volt is lehetőségünk gólt szerezni, de azt hiszem, hogy így utólag, hogy így alakult a mérkőzés, hogy 11-esekkel dőlt el, ez tette fel az írópontot, úgyhogy így volt a legdramatikusabb, és szerintem így alakult a legjobban. Nagyon nehéz ágon jöttünk végig, és egy óriási eredmény, amit elértünk, tényleg egy öröm ebbe a csapatba futballozni, és ilyen közönség előtt játszani itt a Videótonban, főleg nekem, aki ugye saját névelő játékosa vagyok a Vidinek, egy nagyon nagy dolognak tartom, és úgy érzem, hogy visszatérve arra, hogy milyen nehéz csapatokat sikerült kiütnünk ebből a sorozatból, úgy érzem, hogy a csoportban is lesznek olyan csapatok, akiknek megnézzük a dolgát. A Videóton FC játékosai nem ünnepelhetnek sokáig. Paulo Souza együttesének vasárnap Siófokon van jelenése, immár a labdarúgó NB1-ben.